elfogadom, már ezt a szót nem akartam belerakni, hogy ezt a döntést, ehhez tartom magam, és amíg csak, élek, meg te is élsz, most már addig mindent a szerint is úgy csinálok, hogy ebben így együtt boldogok tudjunk lenni. Vajon így, ez így marad, maradhatna így, veled utazom haza, én megint. Akkor Stefinek mindenképpen üzenem, hogy már nagyon várom, hogy lássam, meg nagyon várom, hogy lássam mennyasszonyi ruhába, meg hogy ő is részese lehessen a forgatagnak, mert ő aztán ezt különösképpen szereti. Ez nagyon jó élmény lesz, nagyon jó lesz, úgyhogy most már biztos ő is nagyon izgatott, és várja, hogy itt lehessen. Már nem sokat kell várni a templomnál, tiszta időben találkozunk vele. Most már nem ülsz hátra, ahol olyan döcögős az út. Előről minden látvány többet nyújt. Dőlj hátra az idő, még kivár, valahogy ő most nem tombol. Ellazul és tempóra jár, nem is olyan jól megfontolt szép. Valahogy most minden olyan, hogy jég. Valahogy most minden olyan. Kedves Géza, kedves Stefi, az egyház részes örömötökben és szeretettel fogad titeket. Szüleitekkel és barátaitokkal együtt ezen a napon, melyen az Isten, ami atyánk előtt teljes életközösségre kívántok lépni egymásra. Ez így jó, csendes óra bérben, mulatozunk, amíg a reggel eljön értem. Vagy érted, nem ez a lényeg, alszik az egész város, és mi lehetünk ma éjjel a legjobb páros. Dőlj hátra, az idő még kivár, valahogy ő most nem tombol. Ellazul és tempóra jár, nem is olyan jól megfontolt szép. Valahogy most minden olyan, hogy jég. Valahogy most minden olyan. Akarom. Mondtál utána, Stefi. Stefi. Isten szent színe előtt. Isten szent színe előtt. Feleségül veszlek. Dőlj hátra, az idő még kivár, valahogy most nem tombol. Ellazul és tempóra jár. Akarok. Akarja. Dőlj hátra, az idő még kivár, valahogy most nem tombol. Nagyon boldog legyenek és egészségesek. És egymást nagyon-nagyon szeressék és tiszteljék. Egyik engedjön, ha összevesztem, meg két élős kard nem fél egy hüvelybe. Nálunk a papa engedett mindig. Valakinek köszönöm. Ennyi elég lesz. Hogy az itt jelenlévő Rippel Géza Endrével
házasságot? Kijelentem. Kijelented-e, Riffel Géza Endre, hogy az itt jelenlévő Dangó Fruzsina Stefániával házasságot köt? Igen. Megállapítom, hogy Riffel Fruzsina Stefánia és Riffel Géza Endre a polgári törvénykönyv értelmében házastársa. Ki abszolút a család az első, reméljük, jól sikerül a mennyegző. Esküszünk földeségoltárán, hogy boldogok leszünk mindig ezután. Ez a napi csúszpálán, néha menni elég. De néha azt is érzem, hogy más vagy. Van úgy is, hogy csak úgy heverésznék. A sátrakból az emberek mind kibújnak, de korai még ez a délelőtt. Kezem majd kezedbe ejtem egy útra, most kell fognod, pörgessük fel az időt. Ahogy leszáll majd az este, ugye jobb lesz. Ahogy leszáll majd az este, ugye jobb lesz. Ahogy leszáll majd az este, ugye jobb lesz. Számolás indul! Valahogy majd holnap reggel, valahogy majd összerakom magam. A sötétben táncot járok, kicsit így, kicsit úgy, ez rendben van. Engedd el, hadd szóljon, az egész környék oldódjon, csobban az éve. Össze fognak-e házasodni? Igen? Igen. Igen? Majd holnap reggel, valahogy majd összerakom magam. A sötétben táncot járok, kicsit így, kicsit úgy, ez rendben van. Engedd el, hadd szóljon, az egész környék oldódjon. Sokban az ében mindenki ugyanúgy. Drága Steffi Gézi, sok boldogságot kívánok, és maradjatok ilyenek, amilyenek most vagytok, mert nagyon szeretünk így benneteket. Kívánok az ifjúpár! Hát, sok türelmet Gézának! És kitartást! 10 év múlva? Hát elképzelek legalább 2 gyereket, önálló háztartás, és még mindig együtt vagyok, és még mindig nagyon boldogok. Melyik volt a legemlékezetesebb pillanat a mai nap folyamán? Hát, amikor kimondták, ez igen. Repülünk halkan, zene szól a szél. Ismerős vagy, ismeretlenül. Közeledsz lassan, én az arcod nézem. Te meg engem nézel rezdületlenül. Ahogy leszáll majd az este, ugye jobb lesz. Ahogy leszáll majd az este, ugye jobb lesz. Ahogy leszáll majd az este, ugye jobb lesz. Ugye jobb lesz, tombol az agyban a sejt, a kezemben lüktet az én, és lüktetek én is. Három nagyon rossz gyereket. Valahogy majd holnap reggel, valahogy majd összerakom magam. A sötétben táncot járok, kicsit így, kicsit úgy, ez rendben van. Engedd el, hadd szóljon, az egész környék oldódjon, csobban az élben mindenki. Szeretünk Szepiket! Majd holnap reggel, valahogy majd összerakom magam. A sötétben táncot járok, kicsit így, kicsit úgy, ez rendben van. Engedd el, hadd szóljon, az egész környék oldódjon, csobban az élben mindenki. Ugyanúgy. Ők Verőcsön szeretnének lakni. Igen? Miért? Imádják azt a környezetet.
részből boldogság, hogy egy jó és kedves párt talált magának a lányom. És remélem, hogy akkor lesz három unokám. Mi? És én imádni fogom őket. Hát és nagyon én... fognak nálam szeretni, meg mindent meg fogok nekik engedni. Mert egy nagymama az azért jó, mert nem nincs felelősség, nem kell már nevelni a gyereket, csak kényeztetni. Ilyenkor mindenki sok boldogságot. Nagyon remélem, hogy a következő évek során így ugyanez a dinamika fog működni. Nem, semmi megjátszás nem volt, azok a beszédek, azok ők. Sok-sok boldogságot, millió gyereket, óriási családi ház. És egy jó nászudat. Egy szuper nászudat, vagy kettőt, vagy négy. Sütött a nap, az öreg rosszta tanítja, everything's alright. Az öreg rosszta tanítja, everything's alright. Öreg rosszta tanítja, everything's alright. Csak tudom azt, hogy jó, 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 vagytok. És milyen érzés örömanyának van? Mi van az öreg anyámmal? Nem, nem öreg anyám. Nem öreg anyám, öröm anya.